I will share screen. Yes. Üdvözöllek benneteket, köszönjük, hogy csatlakoztatok az előadásunkhoz. Az az előadásunk célja, hogy megismertessük veletek a 2024-es év évelő újdonságait. Megkértük Bartek kollégánkat, aki Lengyelországban él, de az egész régió termékmenedzsmentjét, technikai tanácsadásait viszi, hogy segítsen nekünk végigvezetni benneteket az újdonságokon. Úgyhogy át is adom neki a szót. Ha bármi kérdésetek van közben, nyugodtan szóljatok bele. Sokkal jobb lesz, ha ez egy beszélgetés lesz, mint egy egyoldalú előadás. Okay, Bartek, I shortly introduced you. Okay. So now the floor is yours. Thank you, Kat. So I don't need to say more about me. Okay, let's go with the presentation. Oh, I cannot move the slide. All right. Okay, the agenda for today. A bit about perennials trends, because Kati asked me on the beginning to say something about perennials trends, but yeah, it will be really very short. Bartek, one more question. Kollégák, megkérdeznélek benneteket, látom, hogy nem vagyunk túl sokan, hogy a fordításra van-e szükség. Bárki kéri, akkor fordítom. Adjunk. Fordítsuk azért? Nekem nem szükséges. Jó, bár közben súg a Zoli, hogy fordítsuk, ahogy felvesszük, hát ha mást is érdekel, akkor nem biztos, hogy tud angolul. Akkor fordítom, jó? Jó. Okay, sorry Bartek, was just a technical. Okay. Okay, so thank you. But two topics on the beginning, just to warm up a bit, and then about perennials. And first part of the perennials, it will be novelties, so something which you, Kati, and your team can offer already in normal amounts. And the last part will be about the tests which we are doing. So tests are always, you know, with some question mark if they will be implemented but normally it should be the case. Jó, bemelegítésnek akkor néhány az piacokat érintő kérdésről lesz szó, utána bemutatjuk az újdonságokat, azon belül is először azokat, amelyek már elérhetőek a piacon, akár kisebb, de sokszor nagyobb mennyiségben, és a végén pedig egy úgynevezett E2-es stádiumban, tehát még a kísérleti stádiumban levő fajtákat, amelyekből esetleg néhány tálcát az érdeklődőknek talán tudunk majd biztosítani. Okay, now about perennials, because today we are focused on perennials and some trends on the market, European market. First of all, I tried to get some information from my other colleagues from company, like Klaus. Nektek a piaci tendenciákról néhány információt, bevontam más európai kollégákat is. Yeah, like Klaus from Germany and Arnaud, my colleague, also from France. So they also give me some information about the német és a francia kollégáktól is kértem információkat, hogy megoszthassam veletek. And first information from Klaus was, yeah, you know, it's a bit difficult situation now because in perennials we saw a bit overproduction in Germany. Német kollégámtól, Klaustól azt az információt kaptam, hogy kicsit nehéz volt az idei évben az évelőpiac, mert volt némi túltermelés. But beside this, he said, and it's also in line what we see in Poland a bit and other countries, that bigger pots, more premium products are now more trendy. Azt tapasztalja ő is, de ahogy mondja Bartek, ők is Lengyelországban, hogy a nagyobb cserepes áruk, a prémium termékek keresettebbek. And if you look for the premium market, okay, then people are talking about tissue culture, mainly tissue culture of vegetative propagated stuff. Ha a prémium piacról beszélünk, akkor ez általában vagy szövettenyésztett fajtákat jelent, vagy dugványról szaporított fajtákat. And you can see Echinacea, Heuchera, Rudbeckia in these products are
Igen, és ebben a körben elsősorban az Echinacea, Heuchera, Rudbeckia fajták szerepelnek. Since few years, we also see the grasses, which is increasing product on the market. Évek óta tartó tendencia, hogy a díszfüvek is egyre keresettebbek a parkosításban. Mainly for landscaping, and here the main part is, I mean, the more trendy part is in cutting varieties, so vegetative propagation. Igen, és a parkosításban is ugye a leginkább a divatos elterjedő fajták a vegetatív szaporításúak. And here Syngenta is not a good example because we don't have vegetative grasses. Ebben a szegmensben sajnos a Syngenta nem jár elő, mert nem foglalkozunk ezzel a termékkörrel. But we want to have some grasses at least from seeds. So if you are interested in our grasses assortment, they are, but limited. De a termékkörünkben azért tartunk fűféléket, magról szaporítottakat, úgyhogy ezeket megtaláljátok a kínálatban. The second, let's say, trend or topic what we see on the market is that some retailers like Obi, Castorama, Kingfisher, they are looking for better shelf life products, which is normal because they don't want to lose on the shelf. A másik tendencia, amit látunk, hogy az áruházak, például Obi és hasonló olyan barkácsáruházláncok olyan növényeket keresnek, amelyeknek a tartósága, az polcon tarthatósága sokkal jobb. És ez természetes, hiszen ez az ő érdekük is. And one of the examples, Klaus from Germany said that, for instance, Obi now is looking for more and more every year, more vegetative lavandula instead of seed items. Doesn't mean that seed items are not important, but they are looking for improvement on the shelf life. Jó példa erre, hogy például az Obiban a Klaus kollégánk, német kollégánk elmondása szerint sokkal inkább keresik a dugványról szaporított, például aromatico, vintro levendulákat, mert sokkal jobban eltarthatóak. Ez nem azt jelenti, hogy a magoncokat nem tartják, de nagyon nő a vegetatívok piaca és részaránya. What we see also from some, let's say, producers, some growers, our customers, that they are looking for kind of alternatives for tissue culture. So the trend is in the bigger pots and more premium. But if something is available from seeds, that's also interesting for the growers because they can bring on the market nice plants with a bit less input costs. So Echinacea from seeds, from, let's say, our offer is also interesting for some of them. Egy másik tendencia, amit megfigyeltünk a termesztők oldaláról, hogy az drágább szövettenyésztett vagy vegetatív fajták helyett szívesen alkalmaznak magoncfajtákat, ha azok is megütik a minőségi mércét, hát hiszen így egy alacsonyabb költségszinttel tudnak dolgozni. Also, our company strategies, Syngenta strategy is going more for the seed items in the future. So it doesn't mean that we will do this next year, but in 10 years, 15 years from now, we want to have more and more items from seed. Ez egybehangzik a Syngenta hosszú távú stratégiájával is, hiszen az a célunk, ez nem holnap fog persze megtörténni, hogy egy még nagyobb fókuszt fektetünk a magoncok nemesítésébe, úgyhogy, mint ahogy egy példa itt az Echinacea prairie is egy nagyon jó példa, hogy ezek a fajták az intenzív, innovatív nemesítéssel ki tudják váltani majd a vegetatív vagy szövettenyésztett fajtákat is akár. And one of the last, let's say, trend, slightly growing step by step every year is more succulent plants, resistant to the draw, to the heat. További tendencia, hogy minden évben tovább folyamatosan növekszik a szukulenseknek a piaca, ugye a szárazságra való ellenállásuk miatt. And one of the example is sedum, but also
other species like Echeveria, for instance, from tissue culture or cutting propagated. So that's also a step-by-step growing market. Jó példára ezekre a szédumok természetesen, de hát itt vannak például az eseveriák, ilyen vegetatív vagy szövettenyésztett szaporításból, tehát ez egy lassú, de stabil folyamat, hogy ezek egyre népszerűbbek. So who knows, maybe in 20 years from now we will sell cactus. Lehet, hogy 20 év múlva kaktuszokat fogunk értékesíteni. But you know, all these points before are very, very valid. But if we are looking from the, let's say, broader perspective of an entire market, still big items like lavandula, saxifraga, aubrietta, phlox, these kind of things, this kind of species are leading. So the numbers, big numbers, are in the, yeah, let's say 5 to 6 species. Fent elmondott tendenciákat természetesen ezek mind igazak, ugyanakkor a termékkör nagy részét továbbra is a fő növényeink adják, a levendula, szaxifrága, aubrietta, phlox és így tovább. Tehát ezekre kell azért nagy részt fókuszálnunk a termesztésben. Okay, so that's about the trends. Maybe some questions, or as I said, I don't want to spend much time on this, but röviden ennyit akartam mondani a trendekről, de ha van esetleg kérdés, szívesen válaszolunk. Okay, let's go to the next point. Peat reduced and peat free. This is another topic. Igen, egy következő kérdésről szeretnék még általánosságban beszélni, a tőzeg felhasználásáról, jövőbeni használati lehetőségeiről. Yeah, can we yes. continue? Okay, so it's a kind of a hot topic, I would like to say, also looking from the perspective of our company, Syngenta. A tőzeg használata a jövőben az egy égető kérdés, a termesztői oldalról is, de nekünk is a Syngentán belül. Because if you can imagine to produce in a pot or bigger pot without peat, it's, let's say, already it's possible, but to make a small plaque, a very small plaque without peat, for now, it's almost mission impossible. A nagyobb cserében való termesztés gyakorlatilag azért már elképzelhető tőzeg nélkül, de az igazán nagy probléma a kisebb cserepes, akár szivaros termesztés, ami tőzeg felhasználása nélkül egyelőre nem képzelhető el. Yeah. And now in Europe, there is a big discussion about this in some countries, at least, but there is no, let's say, the same situation in Europe. So we are living in a European community, but not all the countries are on the same level of at least discussion, in my opinion. Igen, Európában komoly komoly viták vagy felvetések vannak már. Gyakorlatilag különösen egy-két országban, nem minden országot egyformán érint ez a probléma, de hát végül is egy közösségben vagyunk az Európai Unióban, úgyhogy mindenkit előbb-utóbb elér ez a kérdés. Yeah, and these regulations are going in two segments, hobby segment and professional. Yes, so this is a szabályozás, tehát a tőzegnek a jövőbeni felhasználása két szinten lesz szabályozva, a hobby szegmensben és a professzionális termelői szegmensben. And the most developed countries are in my, let's say, when I made this kind of survey overview, it's UK, Germany and Netherlands. A legfejlettebb országok, akik legelőrébb vannak haladva ebben a témában, az Egyesült Királyság, Németország és Hollandia. But Poland, Czech Republic, other countries, I don't know how it is in Hungary now, but this is just a beginning of the. Ugyanakkor más országokban, mint Lengyelország, Csehország, és ide tartozik Magyarország is, még csak a legelején vagyunk ennek a problémának. And I think, one of the reasons, not think, but one of the reasons why Europe is under the discussion and some
law regulations about these peat-free or peat-reduced substrates. It's a degradation of the natural resources, because it's a natural resource which is not to renew this. It's not so easy. It takes a long time, hundreds of years. CO2 emission, also organizations like NGOs are also pushing the governments to go for these solutions more, and demand also from retailers. So some networks, they say we don't want to make our nature influence badly, so let's reduce the peat in the substrate. So this is also from their side. Tehát az általános trend és cél a tőzeg felhasználás csökkentése. Miért? Több cél lebeg itt a döntéshozók, meg befolyásolók szem előtt. Az első ugye, hogy maga a tőzeg vagyon az nem végtelen, csökken, és bizonyos szintű környezetkárosítással is jár a kitermelése. A második a szén-dioxid kibocsátás, következik még emellé a különböző NGO szervezeteknek a nyomása a döntéshozókra, valamint a kereskedők részéről is van egy igény, mert szeretnék úgy reklámozni a termékeiket, hogy ez környezetbarát, tehát tőzegmentes. And what is happening in UK? This is example of the most developed country in this topic, I would like to say. So the Ministry of Agriculture this year, I think 23 of March this year, they decided to go for 2026 that all the substrates for the professionals must be peat-free. So before the end date was 2030, and now they reduced by 4 years the plan. Nézzük meg az egyik legfejlettebb országnak a folyamatait, az Egyesült Királyságét, Nagy-Britanniáét. Ők bejelentették idén, volt egy ilyen döntés, hogy 2026-ra a termesztői szférában teljesen tőzegmentesnek kellene lenniük a közegeknek. Az eredeti határidejük 2030 volt, de ezt most 4 évvel lecsökkentették. This is exception of for the companies like Syngenta to have possible to use a peat in certain extent. For the multi-cells, which one cell is less than 150 milliliters, so only for the, let's say, plugs, it's possible still. Kivételt képez, ami ugye nekünk is előny a Syngentának, hogy a 150 milliliternél kisebb szivaros termesztésben továbbra is alkalmazható tőzeg alapú közeg. But what is the situation now in Great Britain? Some companies, at least one company now on the market of UK, is saying that they are able to produce young plants without peat. Az Nagy-Britanniában van egy cég, amely már most bejelentette, hogy képes palántát előállítani tőzegmentesen. So now our colleagues from UK they are asking Syngenta, the Lear, to produce also without peat-free. So it's already speeding up, you know. Ez felgyorsítja a folyamatot a Syngenta oldalán is, mert ugye a brit kollégák már jelzik a Syngenta anyavállalatnak, hogy hát akkor mi is dolgozzunk ilyen formán, tőzegmentes palántákat állítsunk elő. And we are doing a lot of tests now. Since years already, we are doing a lot of tests. A Syngenta évek óta különböző kísérleteket, elég sok kísérletet végez ezzel kapcsolatban. But to say that we are ready, it's still, I would like to say far away. So we are on the way. Messze vagyunk a megoldástól.
but not ready yet. And a lot of companies which are suppliers, like Classman, like Jiffy, other let's say suppliers, they are doing a lot of also tests, but they are not ready for this change. A nagy tőzeges cégek, mint például Classman vagy a Jiffy szállító cég, és sok kísérletet végez, de egyáltalán nem értek ők sem még végső eredményre. Especially I'm thinking about this small plug, yes, about Most this ugye small. erről a kis szivaros termesztésről beszélek. And as I said, a lot of noise and a lot of discussion is on the British market. For instance, the British Horticultural Trades Association, so HTA, they claim that it is impossible to make this change without negative impact on entire industry, because how they can supply all the substrates, professional and hobby, having no peat and no sustainable alternatives for the peat. So that's the threat. Then in 2027 they will have no substrate or lack of substrate. Ez folyamatosan nagy diskurzusok vannak ebben a témában, a Nagy-Britanniában, mert úgy gondolják a szállító cégek, hogy nem fognak tudni megfelelni ezeknek az előírásoknak, tehát hogy teljesen tőzegmentesen szállítani ilyen mennyiségeket. But now on the UK market, almost 50% of the substrates are with a peat reduced. So there is already a big step in the change of using peat. Ezen a piacon a professzionális, tehát az a termelői, can you go back please? A termelői felhasználásban használt közegeknek átlagosan, ahogy azt látjátok, 51,7%-a tőzeg tartalma, tehát azért ez már egy komoly előrehaladás. De hát azért még ezt teljesen negligálni nem egyszerű lesz. So the UK is Great Britain is leading, but what is happening in Germany, which is I think closer market to you, yes? So you are more. Nagy-Britannia ugye előre haladott viszonylag ebben a témában. Lássuk a német piacot, ami közelebb van azért hozzánk, nem csak kilométerben, de módszerekben. It's also very, let's say, big topic of the reduced peat substrates, and also in the hobby and professional segment. Itt is nagy erőfeszítéseket tesznek, hogy mind a profi, mind az amatőr szegmensben csökkentsék a tőzeg arányát. Until 2026, all the hobby substrates will be without peat. So that's the first decision. Németországban az a döntés született, hogy 2026-ig minden hobbi célra felhasznált közeg tőzegmentes lesz. And till 2030, all the professional substrates will. It's a recommendation of a government. So you see, in Germany, it's more pragmatic. They don't say, yeah, this is a hard date. They say it's recommended to use more alternatives. So it's not hard. Ami a professzionális piacot illeti, a német kormány gyakorlatilasabb, mint a brit, tehát egyfajta ajánlást fogalmaz meg, hogy lehetőleg 2030-ig szintén tőzegmentesek legyenek a közegek, de nem olyan nagyon direkt és kizárólagos az előírás, mint Nagy-Britanniában. And be also careful. Some lands, so Germany is also a bit different to other countries. They can also implement the local law, which can be faster or more strict than the common German law. So that's also a kind of a threat. Where do you send your plants? Hát Németország ugye szövetségi állam, tehát ott az egyes
régiókban különböző szabályozás is lehet, tehát erre is nagyon kell majd figyelni a termesztőknek, hogy az egyes régiókban mik a törvények. And in Germany, you can imagine there are quite strong peat supply or substrate suppliers. One of the name is Klassmann, and they have a special association, Growing Media Europe, where they claim that it's impossible to make this change very fast, and without sustainable alternatives, it's not possible for today. A nagy tőzeggyártók vannak ugye Németországban, például a Klassmann, de más cégekkel együtt az európai szövetségükön keresztül figyelmeztetnek, hogy fenntartható alternatívák nélkül ez a cél nem lesz, nem fogják tudni elérni. And already on the German market, 25% of the substrates has reduced peat, and they can increase. Németországban jelenleg is már a közegek nagyjából 25%-a alternatív. And they can increase to 40%. És azt mondja ez a szövetség, hogy ezt 40%-ra lehetséges növelni 2030-ig. And on the professional segment, German suppliers are already possible to deliver some substrates with a 50% reduction. So they are already on this stage with a development. They can do 50-50%, yes. A professzionális felhasználásban 50%-ig el lehet menni, úgyhogy azért vannak lehetőségek ebben a dologban, de a végcél azért a teljes kiváltás a tüzegnek az nagyon kérdéses jelenleg. And the next country where the discussion and the law is already implemented is Netherlands, and the Dutch government also with a cooperation with the industry, so they are in the discussion and with a dialogue. With RHP, this is an organization which is giving the certificates of peat and of the substrates to the industry. They agreed on the 3-step change. A német kormány egy igen szoros együttműködésben dolgozik a témán, a termelőkkel, és egy 3 lépcsős tervet dolgoztak ki. And the first step will be till the end of 25. That the professional substrate will have a 35 reduction of the peat and 60% reduction in the hobby segment. So this is a completely different situation than in UK. Érdekes, ugye az első lépés az, hogy 25-ig a 35%-os csökkenést terveznek elérni a német, a holland állítók, a professzionális piac számára, és 60%-os csökkentést a hobbi szegmens számára. And second step will be after evaluation. So in 23, so this year, they should be ready to evaluate what is the next possible step. So that colleagues, they are more pragmatic. Megint csak azt mondhatom, hogy a holland kollégák pragmatikusabbak, mert a 2023-ban, már ebben az évben, ugye a 2022-es döntés után ez már működnie kellett az első lépcsőnek, ki fogják értékelni, hogy mit sikerült elérni, mik a lehetőségek, milyen egyéb alternatív tüzeganyagokat tudnak használni. Yes, because they want to see if it is something possible, yes, to do. But
but the end, let's say, goal is to have till 2050 for the professional substrates a reduction of 90%. So they will go almost to peat-free in this time, and they want to be climate neutral. So means everything what they will use will not influence the climate changes. Tehát a harmadik lépés az, hogy 2050-ig a közegek 90%-a tőzegmentes legyen, és teljesen úgymond klímasemleges. Úgyhogy ez egy ambiciózus cél, de azért hosszabb távon ad lehetőségeket. Kicsit gyakorlatilag, mint a brit megoldás. And here, last slide about this topic. I wanted to bring you some example of what, for instance, the German market is doing. So in Germany, you know that there's a network of trial stations, government trial stations, where they do quite a lot of trials, different trials. But one of the most important topic is peat-free or peat-reduced substrates. Utolsó képem ebben a témában egy kísérlet bemutatása. Németországban talán tudjátok, hogy igen, sok kísérleti állomás van, ahol ezzel a témával is intenzíven foglalkoznak. And on this slide, you see the same variety of pelargonium with a different type of substrate. So habitat free, grammoflor on the bottom, also peat-free. A vízszintes sorokban tehát teljesen ugyanaz a muskátli fajtáról van szó. A képen a vízszintes sorokban pedig különböző típusú tőzegeket láttok, vagy hát közegeket láttok. Also, what they did is a different fertilization methods, because in the tree there is a lot of... A függőleges sorokban pedig különböző műtrágyázási sémákat láttok. Because in the fertilization, in the peat-free or peat-reduced, there is a different fertilization needed, where we see more demand for the nitrogen. A közegmentes termesztést ugye termesztésben máshogy kell műtrágyázni, mert ugye több nitrogén igény lesz. And the substrates normally they contain more potassium. A közegek alapvetően több káliumot tartalmaznak. So this is another, let's say, need for the different fertilization methods, but also moisture. So the content of the moisture is different. The balance between the main elements is also a bit different. Úgyhogy más a közegnek a víztartó képessége, a víztartalma, és az egyes elemeket is máshogy köti, tehát az egész séma, a műtrágyázási sémát át kell gondolni újra. So you need different also strategy of watering because of they keep moisture differently. So that's a lot of factors which needs to be considered during az öntözési rendszert is át kell gondolni, mert mást igényel, úgyhogy sok minden. But as I said, the German colleagues, German trial stations, they are also very pragmatic and they are working on the solutions. So in a few years from now, they will be ready with a recommendation. If you use 50% peat reduce, you need to this and that and that. Yes, so that's also good. Ezek a német kísérleti állomások igen gyakorlatiasak. Ez jó, nagyon jó, mert már mire komolyra fordul a dolog, úgymond, lesznek javaslataik, hogy ha 50%-a csak a tőzegtartalom, ha kevesebb, és így tovább, hogy akkor hogyan kell változtatni a termesztési módszereket. But for sure, there will be no way back. So we need to be... Egy dolog biztos, hogy innen már nem lesz visszafordulás, tehát ez a tendencia elindul, we need to be prepared. És előre fogunk haladni. Igen, nincs mit tennünk, fel kell rá készülnünk.
Okay, now let's go to the our main topic, I think, today, which is... Akkor most ugorjunk a fő témánkra, ezen kis bevezető után, ami szerintem hasznos volt, hogy erről beszéltünk, minket nem holnap fog érinteni, de fel kell rá készülnünk, és már gondolkozni, úgyhogy azért ne lepődjünk meg, ha bármi hasonló reguláció történik, érdemes kísérletezgetni. Ugorjunk akkor az újdonságokra, tehát a tavaszi évelőkről beszéljünk. So we will start with spring perennials, which is, they will become soon official novelties. As you see here, the April 24th, so soon, in few months, they will be F0. So for us means, for Syngenta means commercial. Igen, ezek a fajták hamarosan kereskedelmi forgalom, teljes kereskedelmi forgalomba kerülnek, tehát korlátlanul. Láthatjátok ezt az évszámot itt középen, hogy 2021 áprilisában kapják meg ezt a státuszt. Gyakorlatilag ez azt jelenti, akkor onnantól szabadon rendelhetőek. And we have Ibris from seeds, Phlox subulata, 2 Saxifraga and Lithodora És ebbe a csoportba tartozik egy Iberisünk, egy Phloxunk, 2 Saxifragánk és egy Lithodoránk. Let's go to the slides. The Iberis semperflorens, Whistler late. This is variety from seeds, from our own breeding. Saját nemesítésű fajtánk, az Iberis sempervirensből a Whistler late, egy magonc fajta. And as the name says, it is later in flowering than the standard variety. Ahogy a neve is mutatja, a late a nevében, tehát hogy késői, ez azt mutatja, hogy a standard fajtáknál késői virágzású. And this is our offer. So now we will have Whistler White Compact, so compact variety from seeds in the traditional market. And this on the top, it's E2, but as I said, April it will become officially novelty. It's Whistler Late. A Whistler White Compact fajta az most is kapható, és ehhez jön a Whistler Late fajta. Láthatjátok, hogy E2 betűvel volt jelölve, ez jelenti azt, hogy tavasztól lesz commerce, tehát ez nyújtott értékesítési szezont lehet vele elérni, tehát későbben virágzik, hosszabban lehet piacra vinni a terméket. And this is quite important for some countries like Germany or Italy. They produce quite a lot of Ibris in these countries, and they want to extend the season. So almost every Ibris is early, and very rare we have a late variety. So now we are happy that we have a late. Néhány országban komoly jelentősége van annak, hogy később legyen egy fajta, mint például a Whistler Late, ez egy jó válasz erre az igényre, mert ezzel meg tudják nyújtani a piacot. Tehát a németeknél, olaszoknál ennek nagy jelentősége van. And here is picture week 6, so it's early week of flowering of this Whistler Compact. But in Hungary, I can imagine that it will be later, yes? Even the early variety will not flower in week 6. Ez a kép a 6. héten készült, de Hollandiában, Enkhuizenben. Elképzelhető, hogy ugye Magyarországon azért ez kicsit később kerül ilyen stádiumba a növény, még a koraibb kompakt fajta is valószínűleg később. De látható jobb oldalon viszont, hogy a Whistler Late mennyivel később, tehát egy később értékesítésre lesz alkalmas. And we have also cutting varieties, or on the market there are cutting varieties, but this is a good alternative for this cutting. Léteznek dugványos fajtáink is, ez a Whistler egy nagyon jó magonc alternatíva ezekre. Now the Phlox subulata, Goldy Phlox lavender, this is a new color, and this color will replace the light blue, which is very light color. So we have a new color, but on the other hand also replacer for existing variety. A Phlox subulata Goldy Phlox sorozatunkban egy új színt mutatunk be, a lavandert, ami a világos kék, tehát a light blue színt fogja a jövőben helyettesíteni.
And this is an entire series with this new variety on the right top corner. Itt látható a sorozat minden színe, jobb oldalt felül az új szín, a lavender. Yeah. And in general, Goldiflox is early series flowering, early flowering, and uniform flowering. Nagyon egyöntetű és igen korán virágzó sorozat a Goldiflox. So instead of a collection of the varieties, this is a series where you can plan the program with all colors in more or less one time. Ez fontos, hogy ez egy igazi sorozat, tehát egymás mellett egy hasonló tulajdonságú fajtáink vannak, nem csupán különböző fajták kombinációja. Ugye ez a floxoknál gyakran előfordul, hogy innen-onnan való fajtákat rakunk össze, ez egy komoly sorozat, jól lehet tervezni a virágoztatást, időzítést, piacra vitelt. Yeah. Again, this comparison between the lavender and light blue, which will be go out, and the comparison of the plants from the one trial. Megint itt egy nagyon jó képen látjuk az összehasonlítást, ahol bal oldalon látszik az új fajta a lavender, és jobb oldalon a light blue, amit le fog váltani. Alul pedig a teljes sorozat egymás mellett. Látható, hogy nagyon szép egyöntetű állományt ad. The next topic is Saxifraga from cuttings. A következő témánk a Saxifraga lesz, a dugványos fajták. And as you probably remember, Syngenta has a three main series of Saxifraga in the cutting range. So this is Alpino early, very early flowering. Alpino, the middle. Emlékeztek, hogy három fő sorozatunk van, az Alpino early, ami igen korai, akkor van az Alpino. And the latest is Turan. És a legkésőbb a Turán sorozat. And the Alpino early, this is really an early segment, so you can have flowering in Hungary, I can imagine, end of January, February already. Az Alpino early tényleg igazából nagyon korai sorozat, el tudom képzelni, hogy Magyarországon már január végén virágzik. So that some growers are asking yourself, if we need this kind of early stuff, but it can imagine that it can be flowering for 10-12 weeks. So even if it starts early, you are early on the market with something which you can combine with a pansy or other perennials. Yes? Azt kérdezhetitek, hogy minek ilyen korán virágozzon egy szakszifrága, tehát január végén. Nem baj, ha ilyen korán virágzik, még ha nincs is akkor feltétlenül piac, hiszen 10-12 hétig képes virágozni ez a sorozat, tehát elég széles a játékterünk vele. Yeah. And back to this slide, in Alpino early we have improved variety Carnival, improved. This is, a képen a Alpino early sorozat egy új színét látjátok, a Carnivalnak a javított változatát Carnival improved. And on the next slide you see the improvement. So on the left you have a new variety which has shorter stems, more nice round habit in comparison to the old variety. So yeah, it's clearly improvement. Itt látható ezen a képen a Carnival Improved és a régi Carnivalnak az összehasonlítása. Egyértelmű, hogy sokkal kompaktabb a bokor, rövidek a virágszárak, úgyhogy egy nagyon mutató szép növényünk van ezzel. And the next variety in the early segment, Alpino early, is deep red. So we have a new red variety. A sorozatnak egy másik új színe a Early Deep Red. Ez egy új szín a sorozatban. And again, the comparison Alpino early against Alpino deep red early. So you see the shorter stems, nice, a lot of flowers already. A red és a deep red között, tehát az új deep red között a különbség, jobb oldalon látjátok, a baloldali kép jobb oldali növénye mutatja, hogy zömökebb, kompaktabb és sokkal több virágot
mutat. And on the left side, you'll see the again Holland in week 3, so early, really early. A baloldali összehasonlításban egy harmadik heti hollandiai képet láttok. But this is next another year, so not the same trial, but more or less the same situation. That plants which started much earlier flowering, still in week 14 they are very nice. Yes, a lot of flowers, still good in shape. So that's what I said. They are ready for a long time. Yes. A jobb oldali képen egy másik évben ugyan, de valószínűleg ugyanaz a növényekkel is ugyanezt az eredményt kapnánk. Ez a 14. héten készült felvétel, és ugyancsak megmutatja két fajta közötti különbséget, tehát az új fajta, az Early Deep, Alpino Early Deep Red, sokkal több virágot mutat, és dúsabb a bokor, egy sokkal mutatósabb árut ad. And maybe one additional information, Alpino Early and Turan, they grow quite fast. So there's no need to pot those plants very early, like very traditional Saxifraga was potted 20 years ago or 25 years ago, somewhere in August. Now we recommend more September, October, depending on the climate and also if it is going to plastic tunnel or outside, but still the trend is to pot them later. Tudni kell ezekről a fajtákról, hogy a későbbi, az alpino és a turán fajták, ugye a későbbi fajtákról el szoktuk mondani, hogy gyors növekedésűek, tehát amikor ősszel ültetjük őket, szemben a régi tradicionális fajtákkal, amelyeket akár augusztusban is el kellett ültetni, ezeket szeptember, esetleg október során érdemes ültetni, mégis kellő fejlettségű növényt kapunk tavaszra. Yeah, and Alpino Early, the entire series, so you see on the bottom 2 new varieties which will be commercial and the rest of the series. So we have a complete range of the colors. Látjátok most a képen az Alpino Early sorozat teljes színválasztékát, benne a két E2-essel jelölt új szint, tehát most már egy szép komplett teljes színválaszték van ebből. The next perennial which we are also doing breeding as a Syngenta is Lithodora. I don't know how important it is for you in Hungary, but for your information, some countries like Italy, they produce a lot of Lithodora, especially, of course, during the overwintering for the other countries. Yes, so they sell a lot of Lithodora early in the spring, very nice big plants develop. Igen, Syngenta saját nemesítést végez a Lithodorában. Országonként változó lehet, de például Olaszországban ez egy óriási fontosságú növény, rengeteg növényt állítanak elő átteleltetve, hát nagy részt más, gondolom, északi országok számára export célra. And as a competitive variety to Heavenly Blue, we have now Tidepool Blue variety. This is our novelty. Újdonságunk ez a fajta, a Tidepool Blue. And years ago, if I remember well, we introduced a more sky blue variety, a bit more mounding or a bit trailing variety, sky blue, and now we have in the type of more upright Tidepool Blue. Pár évvel ezelőtt vezettük be a Sky Blue fajtát, amely egy kicsit, hogy mondjam, ilyen szétterülőbb fajta, látható a bokor felépítésén. Az új fajta, a Tidepool Blue, egy zömökebb, kerekbokrot képező felálló habitusú növény. So in general, Lithodora is a nice plant with a special blue color. So it's really good to have something like this in the program, yes, of spring. Nagyon jó, ha van az embernek Lithodora a programjában, mert különleges, egyedi virágszíne van, ami mindig keresett.
And that's it about the spring. Now we are going to the summer, and in the summer we have also few proposals, especially in Lavandula stechas, the less overwintering, but also Erysimum and one Heuchera from seed. Akkor a tavaszról, most ugorjunk a tavaszi-nyári időszakra, itt Heuchera, Erysimum, Levandula fajtákat mutatok be. In Heuchera, this is not a completely new variety, but we are coming back somehow to the variety which we offered in the past. This is Marvelous Marble. Nem igazán újdonság ez a Marvelous Marble fajta, de most ezt újra tudjuk jó minőségben kínálni. Why? Because the silver variety, marble silver, was very difficult in the seed production. So we stepped back to the old variety with a better seed productivity, and also it's important for you because you can get it instead of a kínálatban a marble silver fajta régebben, csak ezzel gond volt, ugyanakkor most ez a Marvelous Marble szerencsére jobban termeszthető, könnyebb előállítanunk a palántát, úgyhogy biztonságosabban tudjuk szállítani. And in Heuchera americana we have three varieties now, so Marvelous Marble, Melting Fire and Palace Purple, these three varieties, and also we have Heuchera for spring stays with the flowers, which is forest coral, so few Heuchera from seeds in our offer. Úgyhogy ezt a három fajtát kínáljuk, amit a képen látok, úgyhogy, illetve hát van még a Melting Fire, Palace Purple, Marvelous Marble. Next species which we are also intensively breeding is Erysimum, and this is Erysimum from cuttings, irresistible. Intenzíven nemesítünk az Erysimum fajták között, és most ez az irresistible sorozat, ez egy vegetatív szaporítású sorozat. Yeah. What is the advantage of this Erysimum? You have a very nice plant which can be overwintered. So mi az előnye a sorozatnak? Nagyon szép bokrot ad, ami átteleltetve nevelhető. They are very winter hardy, so that's not a problem to make them through the winter in the bigger Nagyon jó pots. télálló a növény, tehát biztonságosan átteleltethető. And in the spring it will be one of the first variety. Tehát a tavasszal pedig az elsők között értékesíthető. But also irresistible is possible to produce without vernalization. So this is a series which you can plant in with 7, 9, 10, 11, and then after 8-9 weeks it will be ready for sales. So it's really also a nice variety or series for the summer production. Ugyanakkor nagy előnye, hogy téli hideghatás nélkül is termeszthető, tehát a 7., 9., 11. héten ültetve egy 8-10 hét alatt kész van a növény. It's not setting seeds, so it's also long in flowering. Nem köt magot, ezért hosszan virágzik. And of course, during the very hot summer conditions, it will flower less. But after, let's say, cut the old flowers, it will come back in the autumn time again. Meleg nyári időszakban nyilván csökken a virágzása, vagy le is állhat a virágzása, de ilyenkor egy visszavágással megújítható és újra virágzásra bírható. The next is Lavandula stechas. Probably you don't produce so much, yes, Kati, stechas. Yeah. So maybe it's not very, very important for you, but just to mention, Javelin Compact Purple is a vegetative propagated variety in the purple color, and now we have two varieties together, blue and purple, with a quite compact habit. Levendula stechas nem a legfontosabb növény Magyarországon, de azért ejtsünk szót róla. A dugványos szaporítású sorozatunk a Javelin, amelynek most van egy Compact Purple
változata, úgyhogy ebben a sorozatban, a kompakt sorozatban van most már egy purple és egy blue szín. So you see those two varieties, they are Hát igen, now itt together. látható mind a két szín együtt. The series with a more, let's say, vigorous habit is Javelin. Erőteljesebb habitusú sorozat a sztőhászok között a Javelin Forte. And in Javelin, we have a new variety, Forte Purple, where we see much better habits in case of healthy production of young plants and also less problematic production of plants on the grower level. So we see potential of this variety for the future. Nagy előnye a sorozatnak, hogy egy sokkal jobb bokrot ad, mégpedig olyan szempontból, hogy egészségesebb lesz mind a palánta, amit mi tudunk biztosítani a termesztőknek, mind a termesztésben kevesebb gond van a növényel, tehát egészséges bokra van folyamatosan, úgyhogy nagy perspektívát látunk benne. And we have more varieties than this Javelin Forte Purple, but in Javelin Forte Purple, at least in this segment, purple segment, we see the opportunity to deliver good young plants for the future. Úgyhogy látjátok, több szín is van, és úgyhogy örülünk, hogy most hogy ezzel az új fajtával is esélyünk van még jobb minőségi parántát szállítani. And what is important, it's not maybe winter hardy in your climate, probably not at all, but we see the increase of the sales of Texas on the market. One of the reasons is, of course, import from Italy again, and they sell quite a lot of plants, flowering plants in the springtime. But the second reason I would like to say is that they are very attractive for the pollinators. So they are attractive for bees, they are attractive for butterflies. And these trends, which we see on the market, also increase the awareness of the consumers towards the Lavandulas Texas. Érdekes, de perspektívát látunk abszolút ebben a Lavandulas Texasban, és bár a magyar klímán nem télálló feltétlenül a növény, de érdekes lehet, mert nagy komoly trend, ugye, hogy beporzó barát, rengeteg lepkét, méheket, darazsakat vonz, ami nagy divat mostanában. So it's maybe strange a bit, but also in the countries like Poland we sell more and more Lavandulas Texas. Tehát érdekes lehet, de még Lengyelországban is, ami még hidegebb a mi országunknál, egyre több Lavandulas Texast adnak el. Okay, the next new perennials which we are trialing now, and they will become also novelties soon. Some of them already in October, some of them in April. But we have a quite long list. So it's Carex, Delphinium, Echinacea again, some grasses, Virbina, Perovskaya, and Leucanthemum. And we will go through these slides. A következő csoport lesz a nyári évelők, amiket áttekintünk. Ezek részben októbertől kommerszfajták, részben tavasztól lesznek, ahogy látjátok a középső oszlopban, melyik hogy érhető már el. Gyorsan áttekintjük őket, ezek közt vannak ugye a kárexek, delfiniumok, echináciák, néhány díszfűfajta, verbéna, perovszkia és leucanthemum újdonságok. So, going further, Carex bronze skulls, it's a replacer with a better, let's say, reliable variety towards the Bronco. So we are replacing a variety which was very difficult to produce from seeds by, in our opinion, better variety, which is Carex bronze skulls. So that's a Carex bronze skulls helyettesíti egy előző fajtát, a Broncót, és ennek következtében sokkal megbízhatóban tudunk palántát szállítani, mert itt problémák voltak a Bronco fajta szaporításával.
palánta előállításával. So this is a change. In Delphinium, we have three varieties from Flora Nova genetics. So the company, which is our, let's say, Syngenta owns the Flora Nova, and more genetics from day breeding are coming to the Syngenta assortment. And one of the first example is Grandiflorum, Delphinium Grandiflorum Hunky Dory. A Delphiniumban egy új sorozat 3 színét fogjuk most bemutatni. Ez a Flora Nova nemesítő cégtől származik, de gyakorlatilag ez Syngenta nemesítésnek lehet tekinteni, hiszen a Syngenta birtokolja ezt a céget. A jövőben egyre több fajtáját a Flora Nova nemesítéseknek fogjuk bevezetni palántaként is. And we have Hunky Dory Blue, Hunky Dory White, the second variety, and Hunky Dory Sky Blue. So 3 varieties. All of them are F1, so that means a better genetic, more uniformity, and yeah, then you should see the change also in the quality of the Mind a 3 fajta, amit bemutatunk, a kék, fehér és világoskék F1 fajták, ennek minden jó tulajdonságával kifejezetten nagyon egyöntetű sorozatról van ennek következtében szó. Yeah. The next point is Echinacea. As you know, we are developing Echinacea program from seeds. That was also on the beginning, yes, what I said, that we want to have more seeds and also premium seeds products. And we created... Echinacea-ból bemutatom most a a kínálatunkat, ezek magoncok. Ahogy mondtam már az előzőekben, erre fókuszálunk a Echinacea esetében is, hogy minél jobb új magoncfajtákat tudjunk nemesíteni. And so far we offered from third party the Giant Spirit, Echinacea from not competition, this is our supplier, yes, Kift Panam. And now we have our own mix, Prey-Bears mix, because having more colors, we are able to create a new mix. Eddig a Giant Spirit fajtát forgalmaztuk, nem saját nemesítésből, de most egy saját Prairie Blaze mix fajtát, illetve színkeveréket fogunk tudni kínálni, amely saját anyagunk és sokkal több színt tartalmaz. And what we see is more uniformity. So the colors are more uniform compared to the Giant Spirit. So that's the advantage of ours. Ami nagy előnye még a Giant Spirithez képest, hogy az egyes színek a színkeverékben sokkal egyenletesebbek, egyöntetűbbek. And this is our offer in Prey-Blaze. So you see the single colors, but also mix. Látható, ebből a Prairie Blaze-ből kínálunk önálló színeket, ezeket bizonyára ismeritek is, és ezután kapható lesz színkeverék. The next topic is Lagurus, the grass, 1 year grass, so it's not winter hardy grass, it's not a long lasting grass, but nice for some mixed compositions, very fast in the production, so that's a new species which we want to introduce as well. Újdonság a kínálatunkban a Lagurus Bunny Tails. Nem egy nagyon hosszú életű fűfajtáról van szó, viszont nagyon mutatós, úgyhogy szerepel lehet a díszfüvek választékában feltétlenül. The grass is very fast in the production. It's very nice, impressive, but as I said, it's not long lasting, but I had it in my garden and now I have a next generation because it sets seeds and spread all over. So, mint mondtam, nem egy nagyon hosszú életű, de amúgy termesztésben gyors fajtáról van szó. Bartek elmondta, hogy a kertjében mégis tartós olyan formán, hogy saját maga elszórja magját, és abból újra kikel, tehát kerti küldetésben így formán több éven keresztül visszatérhet, tartós lehet. For sure, it's a grass for impulse market for you know some. Mindenképpen az impulsz piaci értékesítésre javasoljuk.
The second grass is also not long-lasting. 1 year grass, it's Melinus nerviglumis, Caro Queen, where the flowers are more, let's say, ornamental. So you have this possibility to use the grass for landscaping, for some compositions with bedding plants. That's a new proposal also from Megint egy Syngenta. újdonságot mutatunk a díszfű kínálatban, ez a Melinis vagy rubinfű magyarul. Nagyon mutatós a virágzata, úgyhogy vegyes kompozíciókban ennek is abszolút van helye. Yeah. Egy nyár. The next species, Verbena rigida. As you know, we have Verbena bonarensis in this type, but the main difference between the dazzling night is height. So the bonarensis is normally 90, 80, up 1 meter height, and this is 30, 40 centimeters, so more dwarf from the nature Verbena for the summer product. Igen, újdonság kínálatunkban a Verbena rigida Dazzling Night, ami típusában a Verbena bonariensishez hasonlít, de az még az 80-100 cm magas, vagy még magasabb. Ez a fajta 30-40 cm magasságú, tehát egy kompakt fajtáról van szó ebben a kategóriában. It's also not a winter hardy, at least in our climate. Yeah, if you have a very mild winter, it can overwinter, but normally we don't treat them as a winter hardy. Nem tekinthető teljesen télállónak, kivéve valami nagyon enyhe telünk van. But we see increasing demand for this kind of Verbena, both dazzling night and also bonarensis, because of landscaping. They looking for this kind of a thing, which are also attractive for the pollinators, but also give some kind of nice atmosphere on the band. Ugyanak a verbén, tehát nem feltétlenül télálló, de nagyon népszerű mégis, az elmúlt időszakban és a jövőben is az lesz, jó hőtűrő, gyönyörűen vonzza a beporzókat, és parkos kiültetésben, tehát nagyon jól használható. Egy nagyon kellemes atmoszférát teremt a kertben. So we should add, Kati, to the trends also pollinators. Yes. Tehát a beporzó barátság, ez tényleg egyre divatosabb téma, és hát mi is a katalógusunkban is jelezzük a leginkább erre alkalmas fajtákat. Reklámozni lehet vele növényeket manapság már. Yeah. One of the new species for Syngenta is Perovskia. We did a breeding in the past of Perovskia, but we gave up because of the difficult production in the young plant stage. So rooting was very difficult. Now we are coming back with a new variety, which is the Zephyr Blue. So this is a new breeding. Újdonság, mint faj, a kínálatunkban a Perovskia. Régebben próbálkoztunk a nemesítéssel, csak a termesztésben nem értünk el sikereket, tehát a palánta előállításban. Most az új fajtánkkal, a Zephyr Blue-val, ez már nem probléma, úgyhogy ővel tudjuk kínálni. And as you know, Perovskia is very well winter hardy, so it's a good, let's say, addition to the program of perennials, which are long lasting. A Perovskia egy nagyon jó télálló növény, tehát egy széles évelőkínálatnak feltétlenül jó a része. It's flowering in the second half of the summer, starts to flower, but then it's flowering till let's say October, so till the beginning of autumn. A nyár második felétől kezd virágozni, viszont akkor igen, hosszan, egész az őszben menően virágzik. And again, it's in the trend of pollinators, but also in the trend of plants which are tolerant for the draw, for the heat. So that's also important. Illeszkedik ez a fajta megint csak a beporzó barát tendenciába, de ugyanakkor a nagyon jó hőtűrésével, szárazság, a klímaváltozási témában is. As I said, this is a difficult species for rooting, so we are a bit cautious. We want to do this step by step. So the numbers which you can order now, they are not very big, but we hope
after, let's say, 2-3 years, we will be able to deliver sustainable production. Igen, ahogy mondottuk, nehéz a palánta előállítás, jó úton haladunk, egy pár év múlva egész biztos, hogy mennyiséget is fogunk tudni már a legjobb minőségben előállítani. Bocsánat, valakinek szól a mikrofonja és beszélgetnek, kérném, hogy kapcsolja ki, köszönöm. And Leucanthemum, this is Leucanthemum from the cuttings, Western Star Taurus, but we have a new variety which is 1 week earlier compared to the standard Taurus. So that's a Leucanthemum Western Star Taurus eddig is létező fajtánk volt, vegetatív szaporítású margaréta. Ennek most egy javított változatát mutatjuk be, ami 1 héttel korábbi. Why it is important to have an early variety, because Leucanthemum is a long day Miért van flowering ennek plant. jelentősége? Tudjuk, hogy a Leucanthemum hosszú nappalos növény. So with early variety, you can be earlier also on the market compared to the standard varieties. Yes? Úgyhogy a standard fajtákhoz képest fontos, hogy ezzel az új fajtával hamarabb tudunk megjelenni a piacon. And I think it is visible on this left picture where on the edges there are traditional varieties of Leucanthemum, and this is Western Star Taurus White improved, where you see everything is in flower. So that's nice to have this possibility to start the season earlier. Látható a baloldali nagy képen ez a fajta, a Western Star Taurusból a javított változat, hogy milyen gyönyörűen virágzik, míg körülötte kicsit látszanak ott a zöld foltok, tehát azok a későbbi fajták, amik még nem hoztak virágot egyáltalán. And we have more Leucanthemum from cutting, so you see the broader assortment and everything you can also see in the catalog with some information. Igen, a Western Star sorozat többi fajtáját itt látjátok a képen, hát ezek továbbra is rendelkezésre állnak, különböző habitusú, meg virág alakú növények. And the next, let's say, last topic is something which we are now in trials. So means we do very small, limited trials, but means that after 1 or 2 years, it will be available for the commercial sales. Ebben a csoportban az E2-es jelzéssel azokat a fajtákat mutatjuk, amelyek majd egy pár év komolyabb kísérletek után kommercié válhatnak, ha beválnak. And it means that you, Kati, and your team can sometimes offer 1 or 2 boxes for the trialing purpose, of course, where you see the need and possibility, but this is just information before we will go through these slides. Yes. Azok az érdeklődő kísérletező kedvű kertészek nyugodtan jelezzék nekünk, ha ezek iránt érdeklődnek, mert egy-egy tálca itt-ott fel szokott bukkanni, kipróbálásra lehet jelentkezni, és akkor mi ezeket foglaljuk nektek. So this is a bit about kitchen, what we are cooking for you for the future. Egy kis betekintést láttuk a boszorkány konyhánkba, tehát a jövő fajtáiból. And you see the list is quite long, but there are some repeating species. So Campanula from cuttings, Coreopsis digitalis, Rhizimum again, Gaillardia, Lavandula, Sedum. So we will go through this very. Végig megyünk ezen a listán, nem ennyire hosszú, mert ugye van, amiből több szín is van, de érdekes újdonságok lesznek. Nézzük tehát ezeket. So the first species or interspecific plant is Campanula, where we have 3 varieties with more vigor habits. So that's Campanula from cuttings, which can fulfill the 2-liter containers without any problems with 1 young plant in the spring, late spring, summer production. There is no need. Tehát itt egy interspecifikus fajtákról van szó,
amelyek, mint ugye ismeritek ennek a nemesítési módnak az előnyeit, egy erőteljes bokrosodású, intenzív növekedésű fajtákat jelentenek, akár nagyobb, exkluzívabb kiszerelésben. And so you can ask yourself why we are offering interspecific when we have also seed varieties, yes, in Miért Campanula. kínálunk interspecifikus fajtákat, ha amúgy magroszaporított fajtáink már vannak? Ez a But kérdés. main reason is that the shelf life, the flowering window of these varieties is much longer than the seed items. So A legfontosabb előnyük, hogy sokkal hosszabban virágoznak, tehát egy sokkal hosszabb ideig értékesíthetőek is ezek a fajták. And in the trials, initial trials, we had more than 10 or 12 varieties. Now we selected 3 varieties which we want to continue, and then it's possible to trial one of these. Jó pár fajtával kísérletezünk, most ezeket, amiket itt bemutatunk, ezeket próbáljuk felfuttatni. So for those who wants to trial, this is E0 trial in Germany. So that means this year we trialed very small samples, and this is the result of the... Igen, a 2003-as kísérletet látok Németországból, ez az E0 stádium, és kis mennyiségekről van szó, itt látjátok az eredményét. And that was potted outside and grown outside on the field, yes. Végig kinti termesztés volt, tehát cserepezés is szabadföldön történt, és a termesztés is. The next topic is Coropsis, semi-double Andiamo. This is a variety which is from the Syngenta breeding, compact, early in flowering, so alternative for early sunrise, the well-known variety on the market. Az Andiamo féltelt semi-double fajtáját mutatjuk be, amely a early sunrise fajtának lehet egy alternatívája, igen, kompakt és korai. Mm-hmm. And here you see the comparison between early sunrise on the left, Andiamo yellow red, the variety which we sell now, and on the right, Andiamo semi-double, which is, as I said, compact, well developed, and also earlier in flowering compared to Egy nagyon jó összehasonlító felvétel, amit itt látok, bal oldalon az early sunrise fajta, középen az Andiamo yellow red, ami már most is a kínálatban van, illetve jobbra az Andiamo semi-double, és jól mutatja a kép, hogy korai a fajta, kompakt, és egy nagyon szép erős dúsbokra van. So it goes to the next stages of the trial. Digitalis, this is another topic. We have Digitalis in our offer, Virtuoso, but we are also very happy to start offering the Flora Nova genetic. So again, Flora Nova is a source of the genetic with a nice compact from the nature Digitalis with very nice flowers, impressive flowers, I would like to say. A digitális fajtánk létezik, a Virtuoso sorozat, most bemutatjuk a Dotti sorozatot, hát remélhetőleg a sorozat lesz belőle, tehát a pár év kísérlet után. Ez így kompakt, tehát genetikailag természeténél fogva egy kompakt sorozat, és nagyon szép, gyönyörű mutatós virágai vannak. And here you see the trial results where we didn't use the PGR, so it is natural habit. And on the left picture, you see on the left side the Dotti cream in comparison to the main competitor on the market. So it's naturally grown without any, let's say, influence of chemicals, and you see how the plants are looking in this trial. A baloldali kép mutatja a Dotti cream, tehát az új fajtát, illetve egy vezető konkurens fajtát, és mind a kettő növekedés szabályozó nélkül lett nevelve. Tehát nagyon jól látható, hogy a Dotti magától természeténél fogva genetikailag egy igen kompakt fajta.
It's also not only about the size of the plant, but also look on the secondary stems, flower stems. So this is more next, let's say, generation of the flower coming. Igen, tehát nem csak azt figyeljétek meg a képen, hogy kompaktabb, hanem hogy mennyivel több új virága van, tehát másodvirágzása is milyen intenzív és erőteljes. And this is again the trial which we did in Germany in 2023 this year. The plants were potted in week 20. The picture was 27. No PGR again, and dotty on the right on this picture, big picture above. And Virtuoso, the variety which we are selling, or series which we are selling nowadays. So you see, dotty has at the same size of the pot. More compact habit from the nature, so it's a good stuff. Nagyon látványos ez a németországi idei kísérlet. Jobb oldalon látjátok a doti fajtát, bal oldalon a commerce kínálatunkban lévő virtuózó fajtát. A cserépméret ugyanaz, mindegyik esetben az ültetés a 20. héten történt szabadföldön, a kép pedig 27. héten készült, nem történt növekedésszabályozás, a cserépméret 3 növény 17-es cserépben. Elég látványosan mutatja a habitusbeli különbséget, koraiságot, kompaktságot, szép oldalelágozásokat. And these are also 2 liters containers, so 17 centimeter pot with 3 young plants. Yes, so that's. Yeah, I mentioned that. Okay, Erysimum again. We are, as I said, breeding in the Erysimum direction. In irresistible, so early segment, more compact flower spikes. No vernalization needed. It's a new variety, orange purple. So we have a new variety in this series coming. Mondottam, hogy az Erysimumban igen intenzíven nemesítünk, így az Irresistible-nek is egy új fajtájával jövünk majd elő. Orange purple a neve. Látjátok, hogy milyen csodálatos, szép kompakt növényről van szó, és ilyen érdekes a színe. And in Super Bowl, the series also which we have, it's more, let's say, a bit more vigorous with a longer flower spikes. A Super Bowl sorozatunk is létezik, az egy kicsit erőteljesebb, hosszabb virágszárakkal rendelkezik. We have new varieties in pipeline, rustic red and bicolor, orange bicolor. Ebből is van 2 új szín a kísérleti stádiumban, a rustic red, illetve az orange bicolor. And here some results of the trials again, Germany this year 23, and you see some varieties. The blue one mentioned in the names, this is a commercial. The F0, so the new varieties in green, and yellow, it's everything what we are now trialing in E2, but it will be also commercial. So more or less this is our offer, yes, for the future and nowadays. Itt megint egy németországi összehasonlítást láttok idénről. A kék színnel van jelölve a teljesen elérhető commerce fajta, a sárgával a E2-es stádiumban levő, tehát hamarosan commerce, tehát valószínűleg jövő tavasztól már commerce elérhető fajták, a zöld pedig a hosszú távon még kísérletben lévő, de hát perspektívikus fajták. And this is everything what was grown is outside, potting week 15, as I remember well. And this is during, after a few weeks, you have flowering plants. So without frost, without cold, yes. Hideghatás nélkül ez egy 15. heti ültetésből származó kísérlet, úgyhogy nagyon szépen vernalizáció nélkül is virágzik. Again, the same varieties from the Netherlands, so you see they are behaving more or less very equally. Látható ebben a hollandiai kísérletben, hogy viszonylag egyöntetű az állomány az új fajtákkal is. And this is quite a nice slide because you know, Erysimum is normally
connected with springtime. Yes, so after overwintering. So be careful. In the springtime, the colors of the same variety are more intense than in the summertime. So you need also to calculate it, in your offer. Yes? They will change. Érdekességként mutattam ezt a képet. Ugye az erizimumra úgy gondolom mindig, mint tavaszi növény, átteleltetéses termesztéssel, de vegyük figyelembe, hogy a szín ebben a koratavaszi tavaszi időszakban más, mint hogyha ez egy nyári virágzást vizsgálunk. Itt a két kép is mutatja a különbséget, hogy van némi színváltozás, ahogy beüt a meleg idő. So you see, almost after 20 days they are still flowering, but they change the color because of the hot conditions. Hát látjátok, hogy június 1-e és június 20-án készült a két kép, tehát gyakorlatilag 3 hét elteltével nagyon szépen bebokrosodik, virágzik az állomány, viszont a színe más egy kicsit, ahogy bejön a meleg idő. Ezt figyelembe kell venni a termesztéskor, meg értékesítéskor, tudjatok róla előre. The next species is Gaillardia. We are also breeding in Gaillardia, and the new variety is Barbican Red Improved, the new variety which will replace the old one. Gaillardia Barbican in general has smaller flowers, a lot of flowers, so a kind of a multiflora type, like multiflora chrysanthemum. It's a multiflora Gaillardia. A Gaillardiából a Barbican sorozatban mutatunk itt egy új perspektívikus fajtát, a Barbican Red Improved fajtát. A Barbican sorozat, ez egy kisvirágú, majd úgy lehetne mondani, hogy egy ilyen multiflora típusú sorozat. Nagyon sok, rengeteg kis virágot hoz, nagyon jól borítja be az egész bokrot. And this is vegetative propagated Gaillardia. Yeah? És dugványról szaporított sorozat. And here are some pictures from potting week 15 in different countries. You see they are ready more or less after a few weeks, so that's really a fast crop. Gyors a növény, tehát gyorsan megnevelhető, a képeket úgy nézzétek, hogy 15. héten lettek ültetve, és ott vannak a feliratok, hogy júniusban. And here in comparison, the yellow red wing is a commercial variety already since years. So this is this kind of a multiflora, and now we have this red as an addition. Összehasonlításként érdemes figyelembe venni ezt a képet. Bal oldalon a yellow red ring fajta látható, amely kapható már, és jobb oldalon az a perspektívikus új fajta, a red improved. Next species quite interesting because it's ibris, but it's not ibris, typical ibris. It's a hybrida, so different species in it, and it's a pink, or let's say lavender color, which is not typical for ibris. Yes. Egy iberiszt mutatunk be, iberis hibrida, amelyik nem az a tipikus iberis, amit szoktunk ismerni, hanem egy hibrid fajta, és egy rózsaszín, vagy ilyen halvány levendulás színű a virága. And we have a cutting variety, Iberis hybrida, which is mermaid, and mermaid is positioned for the summer production, outside production. Talán ismeritek a 1-2 éve újdonságunkat, a mermaid fajtát, az vegetatív, ami kifejezetten a nyári virágoztatásra lett kinemesítve. Nagy áttörés volt az iberis nemesítésében, így nyáron ilyen gyönyörűen hosszan virágzik. And now we have a seed item, which is more positioned during the winter, so, but different color. Yes? A testvérfajtája, úgymond, ennek az Arielle Pink, ez magonc, és átteleltetéssel érdemes szintén nevelni. So you can trial it in the next year. Jövő évben bizonyára lesz módotok kipróbálni, hogyha találunk szabad tálcákat belőle. As I said to you, we are seeing the trend of coming from the seed items sometimes to the cutting, and one of the example was Lavandula aromatico.
In Aromatico, we are also looking for the improvements. So Aromatico Blue, the old variety, is still very important for us. But we found really something special as Aromatico Evolution with a very good branching, very good quality of the plants. A levendulák esetén is van egy tendencia, hogy egy erőteljesebb bokrú növényt általában a vegetatív szaporítású palántáról tudunk megnevelni. Ennek eredménye volt az aromatikus sorozatunk. Ez egy nagyon jó bevált sorozat, de ezen belül is most az Evolution fajtáról mutatok nektek információkat, ami egy azon belül is kiemelkedő fajta, a bokrosodásának, nagyon dús bokrosodásának köszönhető. So some boxes are still available for the summer, so maybe you can trial. But look what we Aki achieved. szeretné kipróbálni, szóljon nekünk. Van talán még egy pár tálca, azt hiszem foglaltunk is, így rezerváltunk néhány tálcát, úgyhogy aki érdeklődik, akkor szóljon nekünk, jó? And this is the difference between the Aromatico Blue Improved, the variety which is early, and one young plant in the big pot here. Amit mutat a Bartek a kurzorral, azok az Aromatico Blue Improved, tehát a létező fajta, egy növény egy cserében. And Aromatico Evolution. So you see the same circumstances, one plant per pot. No pinching. The pinching is done in the leer because we mowing one time lavandula, but on the field there was no pinch, nothing. And És a kép jobb oldalán pedig az Aromatico Evolution, ez az új fajta látható, ugyanakkori ültetés, látjátok föl van írva 15. heti ültetés szabadföldön, egy darab dugvány, a cserében visszavágás nem történt. Mi nálunk a palánta nevelőüzemben megtörténik egy visszavágás, tehát az az egyetlen, amit kapott. Termesztésben ebben a kísérletben nem volt visszavágás egyáltalán, és látható az Evolution eszméletlen bokrosodása. So let's see if the trials will continue like this way. We think it's a promising, very promising variety nagyon for the biztató ez a future. fajta, hát további kísérletekben azért figyelni fogjuk. Remélhetőleg itt mi nálunk is lesz rá mód, hogyha valaki vállalkozik rá. And in Lavandula from seeds, we have also one proposal of Blue Scent Mini, means very compact variety from the nature, no PGR, so nothing to spray with a PGR, but compact habits. Magonc levendulában is mutatunk egy újdonságot, a Blue Scentből a minit, kifejezetten nagyon kompakt fajta, tehát egyáltalán nem igényel növekedés, szabályozást, egy kisebb cserepes termesztésre, egy dús bokrú, szép kompakt növény. And sometimes market is looking for some more compact varieties for some, let's say, purposes like packs, yes, 6 packs. So if you have hogy a piacon is vannak persze ilyen igények, ezért is van ennek létjogosultsága, hogy akár packes termesztésre is keresnek levendulát, tehát arra egy jó válasz. So if there is a need for something like this, we have a proposal for the growers. Igen, és pirossal fel van írva, hogy nem szabad növekedésszabályozót alkalmazni, mert eleve kompakt. The next Leucanthemum, you saw the Western Star Taurus white improved. Now we are working also on other varieties. The example, Star Leo yellow, so the yellow variety with a nice color, intense color of the yellow, which is also not very common in Leucanthemum. Beszélgettünk már Leucanthemumról, a Taurus fajtáról, itt a sorozaton belül, a Western Star sorozaton belül a Leo Yellow, mutatjuk be, egy nagyon mutatós, korai, szép habitusú növény. Very often the vanilla or light yellow colors like Scorpio vanilla on the left, but you see the more intense color of yellow in the trials from this year. So if you are interested in... Összehasonlítást látok egy vanília színű fajtával, ez a Scorpio vaníliával, jobbra pedig látható a Leo Yellow, láthatóan intenzívebb, erősebb sárga színe van.
they are also different in habit because Scorpio Vanilla is more vigorous and Leo is more compact. So in each segment we have a proposal. Habitusukat tekintve is különbözőek, hiszen a Scorpio Vanilla egy erőteljesebb bokrunövény, a Leo Yellow pedig egy kompaktabb fajta. And one of the last topic is sedum. Sedum from different, let's say, sources. This is sedum from the seeds. Surrender red improved because we had Az a egyik surrender. utolsó téma, amit érintünk, a szédumok. Szédum telefinból mutatunk be magonc fajtákat. But this surrender, the previous variety was very difficult in the seed production. We are now coming back with a new improved variety. Let's hope it will prove the better seed producibility, better seed quality, and maybe we will have a seed alternative for the cutting. Régebben volt egy surrender nevű fajtánk, lehet, hogy van, aki emlékezik rá, sajnos annak a vetőmag előállításában mindig problémák voltak, ezért föl kellett adnunk, de örömmel mutatjuk, hogy most jó úton haladunk, és egy másik magoncfajt, ez a Surrender Red most újra jó úton halad, ebből jó a vetőmag előállítás, és egy nagyon jó alternatívája lesz most megint ez a Surrender sorozat a dugványos fajtáknak, kedvező bárfekvésben. Yeah, the next variety is Surrender Rose. So the second variety from seeds, the same situation. We are looking for the alternative for cuttings. This is from seed, and let's see if all results will be positive. It will land in our catalog. Yes, in the end. Ja, úgyhogy tovább ezzel a másik színnel, a rózzal is ugyanígy haladunk, és a kísérletek jól beválnak, mind a termesztésben, mind a vetőmagelőtésben, akkor előbb-utóbb ezek is a katalógusban fognak szerepelni, és nagyon jó alternatívát tudnak majd nyújtani a dugványos fajták mellé. And some, let's say, novelties in the cutting varieties, Sedum spurium spot on. As you know, we have a deep rose variety. Now the next variety is red, a bit more red direction of the color. Visszatérve a dugványos szédumokhoz, a Sedum spuriumból a Spot On egy sikersorozat, a Deep Rose fajta mellett most a Red fajta az, amit bemutatunk, és reméljük a jövőben megállja a helyét. Látható a képen, hogy egy sötétebb, erősebb színe van, mint a Deep Rose-nak. And they are different, but if you see the difference more if they are next to each other, yes. If they are separated, both of them are more rose direction. But nevertheless, we are looking for new alternatives or new varieties in Spot On. Why? Because it's a very nice sedum for the summer production, very attractive also for the bees and other pollinators. And if you pot them every, let's say, 2-3 weeks, you have a new possibility to bring something fresh on the market. So that's a nice story, by the way. Itt a képen ugyanaz látszik, hogy a Deep Rose és a Red között nincs valami óriási színbeli különbség. Ha így egymás mellett vannak, akkor látjuk persze a különbséget, de ha nincsenek egymás mellett, lehet, hogy tudják egymást helyettesíteni. Ettől függetlenül haladunk ennek a nemesítésében, és keresünk új színeket, hiszen maga a Spot On egy nagyon jó fajta. Nagyon jó nyári termesztésre, tehát egy nagyon jó jól programozható árut ad, nagyon szeretik a méhek, tehát járják folyamatosan a beporzók, úgyhogy ez nagyon nagy siker. This is also Ja, és ezt akartam, még annyit mondott Bartek, hogy nagyon jól programozhat olyan formán is, hogy akár egy ilyen 2 hét eltéréssel folyamatosan többször cserepezzük a nyár során, akkor folyamatosan tudunk piacra menni vele, tehát ilyen rugalmasan jól időzíthető sorozat. Okay. And this is kind of a comparison. You see the Spot On is more, let's say, spreading, mounding, and Surrender
this ÉVELtomn, both rose and red, are more upright, but it's a different species, so you see the difference between the. Látjátok a képen az említett újdonságokat együtt, tehát balra vannak a spot on fajták, a régebb, a már ismert deep rose, utána a red, ezek egy kompakt, alacsony, elterülő fajták, és a surrender pedig magas, ugye hát ilyen telefium habitus, nagy virágú, nagy termetű fajták. Yeah, and this was more or less the last slide. Ez volt gyakorlatilag az utolsó képem. But yeah, if you have any questions or other topics, I'm open for. Szeretném megkérdezni, hogy bárkinek van-e valami kérdése az elhangzottakkal kapcsolatban, vagy bármi más évelős témában. I can imagine it's quite a lot of information, so you need to digest. El tudom képzelni, hogy elég nagy mennyiségű információt öntöttem rátok, úgyhogy kell egy kis idő a megemésztésükre. But if something was interesting for you, you can always come back to Kati and her team to trial, yes, something. Igen. Hát ha bármi érdekes volt ezek közül, akkor természetesen az emésztés után bármikor visszatérhettek, és szívesen válaszolunk a kérdésekre. Illetve, amint mondottam, az élcsapatnak különösen, akik itt vannak most élőben velünk, akkor jelezzétek kérlek, hogyha van bármi olyan fajta, amit kipróbálnátok, érdekes számotokra, akkor megnézzük, hogy tudunk-e ezekből a kísérleti fajtákból rendelni, jó? Ezek, amik nincsenek a megrendelő lapokon. És ez mikor lehetséges majd ezekből rendelni? Küldjétek el, hogy mi van, mit szeretnétek, hogy megnézzük. Hát, hogy jön a tél, most gondolom ez nem... Persze, vagy most... hát most idén semmiképpen, tehát ezek leghamarabb ugye a tavaszi cserepezési időpontok vannak, illetve egyre emlékszem, hogy megrendeltünk egy pár tálcát ebből a levendulából, ebből az új, mi volt a neve? Evolution. Úgyhogy arra van egy pár tálcánk, a többit pedig mondjátok meg, és utána nézzünk, hogy milyen szájtesérteken tudható, kapható, és akkor megbeszéljük. Köszönöm. Bartek, Pali was just interested when they can maybe book a few boxes of E2, but I said just send me what is needed and we'll cross-check in Fiora. You see it in Fiora. Most of them are visible in Fiora. Yes, so you see when and what is the number. Ja, Kata is itt van velünk, Pali, úgyhogy akár közvetlenül vele is tudtak diskurálni majd róla. Ő látja a rendelési rendszerben, vagy a Rékának is ugyanezt üzenem. Jó? Köszönjük. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Bardzo. Do widzenia. Okay. Do widzenia. Bartek, thank you very much for this presentation. We will share it with all those who are on running up and down in the market and couldn't enjoy it live. I'm sure they will check it later on. The recorded version. Yeah, no problem. No problem. Okay, nagyon szépen köszönjük még egyszer. Thank you very much, Bartek. Thank you, and also good luck in the new season for all of you. We are also approaching the end of the year, so thank you very much for cooperation so far, and we are looking for the next seasons. And also have a nice time, some, let's say, rest during the Christmas holidays. Minden jót kíván nekünk, Bartek, a következő időszakra, jó szerencsét a piachoz, és kellemes ünnepeket most, és pihenést, ami ránk fér. The same for you, all the best, and for your cooperation in the whole season. Okay. Thank you. We will finish now the recording. Thank you. Bye. Bye-bye. Szevasztok. Szia, Pali. Sziasztok. Sziasztok, Jarika. Sziasztok. Köszönjük szépen.
Meg fogjuk osztani.